Állj, öreg! Én odébb megyek, jó? Ide! Ja, jó, nem megyek. Anyám, burgassál! Anyu borogas, mit? Ilyen erdélyi asszony. 18-os karika, jaj, jó csinálja! Édes Isten! Az nem a kötő, öreg! Hallod, Gergod, a másik? De milyen jó, mit? De jól csinálod, édes Istenem! Fiúk, szomjasak vagytok, csak legyetek türelemmel, mert mindjárt végez. Megvan? Egy nagyot vagy kérek! Ügyel! Tudod, miről van szó? Nem ma kezdted, öreg. El is nyomom fog! Jó. Fogad be legyen. Most lett megcsinálva. Micsoda fogad? Biztos jól beragasztották? Vágom és a szél. Még ám a kötő. Most semmi. Nem vagy komolyan? Akkor jó, maradj. Uraim, kezeket a magasba. Feles a tét, feles a tét. Vilmos kört a szék. Na Gergő, akkor. Most leheted Várjál, visszaszámolok. 3, 2, 1. Hagyj repüljön! Na hoppa, hoppa, hoppa!